Egy ilyen erdei fülesbagoly évente 1000-nél is több rágcsálót zsákmányol. A kisebb termetű bagolyfajok pedig rengeteg kártevő rovart is elfogyasztanak. Ezért nem mindegy, hogy lakott területeinken mennyien élnek, vagy egyáltalán élnek-e ezek a madarak. A bagjaink alapvetően különösen a lakott területen is élők, alapvetően elsősorban kis rágcsálókat fogyasztanak. A leggyakoribb magyarországi és egyben lakott területen is fészkelő vagy költő bagolyfaj az erdei fülesbagoly. A bagyok alapvetően nem vonulók. Gondoljunk bele, hogy egyetlen egy erdei fülesbagoly évente 1000-nél is több kis rágcsálót fogyaszt el. Ez önmagában már jelzi, hogy miért fontos jelenlétük. A kisrágcsálók, elsősorban az egerek, ide tartoznak a patkányok is, és különösen utóbbiak bizony a lakott területen is problémát tudnak jelenteni. Elsősorban a patkányokra gondolva például vezetékek megrágásával, de alapvetően ugye közegészségügyi, járványügyi kockázatot is jelentve. A baglyok megtelepedésének egyik legfőbb akadálya a megfelelő fészkelőhely hiánya. Ezek a madarak ugyanis nem tudnak fészket építeni. Olyan helyet kell keresniük, ahol a tojások biztonságban vannak. Napjainkban most már a rendelkezésünkre áll az a tudás háttér, amivel segíteni tudjuk őket. Akár egy kiszolgált vesszük kosár kihelyezésével, amit mondjuk kívülről csibedróttal megerősítünk, a vércseköltőládák kihelyezésével, kubik költőláda, gyöngybagoly költőláda alkalmazásával a közelünkben lehet segíteni a költésüket, illetve nagyon fontos a lakott területeken lévő varjúfészkeknek, illetve varjúféle fészkeknek a kímélete megtartása, hiszen ezekben tudnak fészkelni a településen is költő baglyok. A baglyoknak kirakott műfészkek, mesterséges odúk esetében alapelv, hogy ezekben mindig száraz szövet, hullott lombot vagy faforgács fészekanyagot kell tenni, amiben a tojó alakítja ki a tojásoknak a fészek mélyedést. Magyarország 10 fészkelő bagolyfajtájából 5 lakott területen is él, vagyis kimondottan emberkövetőnek számít, ezért fontos, hogy az emberek megfelelő tudással megsegítsék a baglyokat.